Sziasztok! Rég 4 hete nem volt, vagy most már 5 hete nem volt videó a csatornán, szóval látjátok, itt vagyunk ládanyitással. Szóval ö, elsőnek kezdem a legrosszabbal és a legjobbal. Ö, jöjjön, akkor. Amiket kaphatunk. A legjobb, aminek az a agykéreg, a Mortis, Neonoir és vagy természetesen egy kesztyű, szóval látok, kinyitom az orrommal, csak na. Nem merek oda nézni, mor. Ez most komolyan? Íííí. Íííí. Velvorn. Kopott fos. Ezek után jön a C20 láda. Tároló kinyitás. Arany, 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 arany. Hát ez nem arany lett. Az utolsó reményünk. Igen, itt láthatok pár visszarúgás ládát, azt most nem nyitom ki, mert az majd egy másik videóhoz kell. Szóval. Ja, azt nem is néztük meg, abból mi lehetett volna. Olyan klasszikus kés. Ritka különleges tárgy, az egyetlen, aminek örülnék, az a Neonoir. De, hogyha kapunk egy Asimovot, én a legboldogabb ember leszek a világon, szóval nyomassuk. Léci, ott ment el az Asimov. Ne, kérlek, nem csinálhatod ezt velem, de menj el a... De ez így mi? Ez legalább milyen? A Battle Scar. Ez. Mi? Itt. Ezért. Megvizsgálás. Az Elite, ez nem olyan rossz. Ez csak field tested. De abból is a szar. Szóval, mit szóltok hozzá, hogyha nyitunk még egyet? Tároló kinyitása. Gold, érzem. Ez arany lesz, ez arany lesz. Azaz! Kérlek. Battle Scarred. Field tested! Hülye! Field tested. Na. Na. Azért... Ezt akartam kinyitni. Ebből a ládából. Nem is mondtam. Örültem ennyire, mert kinyitottam életem első ligáját, és azért voltam ideges, mert 5 euró minutban voltam. Mondd azt, hogy visszajött az ára. Kérlek.
Mennyibe kerülsz te? 5 euró! 10 volt csak a kulcs. Csak egy dolgot tudok mondani, játszotok ezzel a játékkal, ne vegyetek ládákat. Ne vegyetek. Egyszerűen nem éri meg. Látjátok, elköltöttem 10 eurót plusz még nem emlékszem mennyi volt a láda. Ne vegyetek ládát. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!